Üdvözöllek újra az arábiai rejtélyek völgyében. A ma bemutatott állatunk rokona sokak házi kedvencének számít, ugyanis ez a homoki macska. Házi macskánk rokoni kapcsolata a homoki macskával a nukleáris és mitokondriális DNS tesztek alapján a következő fotókon látható. A DNS vizsgálatok azt mutatják, hogy a házi macska 10-12 ezer évvel ezelőtt az afroázsiai vadmacskából volt háziasítva, amelyet korábban Felis silvestris libica néven a vadmacska alfajának tekintettek, de nemrég külön fajként ismerték el. Ezt az információt nem tükrözi az imént feltüntetett filogenetikai térkép. Érdekességképp a tudósok szerint az összes macskaféle Ázsiából származik. A homoki macska, vagy más néven margarita macska, a köves és homokos sivatagok lakója. Vízforrásokban ritka helyeken él. A sík vagy dombos terepet kedveli, gyérnövényzettel vagy apró bokrokkal. Elkerüli a csupasz és változó homokdűnéket, ahol kevés zsákmány áll rendelkezésére. Elterjedési területei Üzbegisztántól Észak-Afrika legnyugatibb részéig, Marokkóig terjed, de nem egybefüggő területen, hanem elszórtan található meg. A látható térkép szerint bizonyított populációi vannak Nyugat-Ázsiában, Üzbegisztánban, Iránban, Kuvaitban, Irakban, Szíriában, az ugyancsak Nyugat-Ázsiához tartozó Arab-félszigeten, Szaúd-Arábiában, Ománban és az Egyesült Arab Emírségekben. Nyugaton pedig Észak-Afrikában, Csád, Niger, Mali, Algéria, Mauritánia és Marokkó területein. Feltételezetten ennél nagyobb területeken is megtalálható, ugyanakkor kipusztult a sárgával jelölt területekről. Tudományos neve Felis margarita, amelyet 1858-ban kapott az első leírójától, aki a francia katona és természettudós Victor Lösch volt. Lösch egy szaharai expedíció idején írta le a fajt a francia fennhatóság alá tartozó Algériában, és tiszteletből az expedíció vezetője Jean-Auguste Marguerite francia tábornok után nevezte el. Régebben a nominális alfajon kívül elismertek még 5 alfajt. Az elsőt külön fajként az orosz tudós zoológus Szergej Ivanovics Ognjev írta le 1926-ban Eremaelurus tinobius néven. A Türkmenisztán Karakum vagy Garagum sivatagának keleti részében talált példány alapján. Ezt az angol Reginald Innes Pocock eleinte még ugyancsak külön fajként ismerte el 1938-ban, de később áthelyezte a Felis nembe Felis tinobius néven, majd később átkerült a homoki macska alfajai közé. A másodikat, a Meinerzageni alfajt ugyancsak Pocock írta le 1938-ban egy algériai bőr alapján. A harmadikat Irensis névvel megint csak Pocock írta le, azt is 1938-ban, egy 1937-ben befogott nőstény alapján, amelyet a nigeri Air hegyvidéken fogtak be. A negyediket Scheffeli néven a német zoológus Helmut Hemmer írta le 1974-ben a pakisztáni Nushki sivatagban befogott 7 macska alapján. A Harrisoni alfajt Hemmer, Colin Gross és Peter Grubb írták le 1976-ban egy bőr és koponya alapján, amelyet 1967-ben fogtak be az ománi Rab el Hali sivatagban. Ezeket az alfajokat újraosztották, szorozták 1974-ben és 2005-ben is, és a legfrissebb 2017-beli szakértői csoport csak 2 alfajt ismert el, vagyis az összes afrikai alfajt egybevonta a Loche által leírt Felis margarita nominális alfaj alá, míg az összes ázsiai alfajt, beleértve az Arab-félszigeten élőket is, összevonta az Ognjev által leírt Tinobius alá Felis margarita tinobia névvel. A homoki macskának a lábai rövidek, a farka viszonylag hosszú, 23-31 cm közötti.
Marmagassága 24-36 cm között van, súlya 1,5 és 3,4 kg között, hossza pedig 39 és 52 cm közötti lehet. A fülei a fej oldalán helyezkednek el, emiatt a feje szélesnek és laposnak tűnik. Így nem látszanak ki, miközben a macska a zsákmányára leselkedik egy szikla mögül. Bundája homokszínű, a nyakán, a hasán és a fejének alsó részén világosabb a szőre. A szemei külső sarkából pedig vöröses vonal fut végig a fül alsó részéig. Lábain sötét sávok láthatók, farkán 2-3 sötét gyűrű, a hegye pedig fekete, de mindezek egyedenként változhatnak, vagy akár hiányozhatnak is. Van olyan, amelyiken nincs sem folt, sem csík, van olyan, amelyiken mindkettő van. Nagy zöldes-sárga szemei körül fehér karikák vannak, az óra feketés, a bajusza fehér és akár 8 cm hosszú is lehet. A fülei hegye ugyancsak fekete, és nagy fülei miatt a hallása sokkal jobb, mint a házi macskáé. Nagy füleinek a hőszabályozásban is szerepe van, és a homok alatti mozgást is meghallja velük. Közép-Ázsiában a bundájának szőrszálai elérhetik az 51 mm-t is. A karmai a mellső lábain rövidek és élesek, a hátsón pedig tompák. A lábujjai közül hosszú szőrök nőnek ki, amelyek a talpán egy szőrpamacsot hoznak létre, amely védi a homok forróságától, és ezek miatt a nyomait is nehéz azonosítani. Magányos állat csak a szaporodási időszakban találkozik az ellenkező nem képviselőivel, majd néhány hét után búcsút int azoknak is. Kivéve persze a nőstényeket, amikor utódokat nevelnek. Párkeresés közben éles, rövid, reszelő hangokat ad ki. Hangjai nagyon hasonlítanak a házi macska által kiadott hangokhoz, ugyanakkor kommunikációra használja a vizelettel jelölést, valamint egyéb illatjelzéseket és karmolás nyomokat. A házi macskához hasonlóan székletét homokba kaparja. A talajhoz közel lapulva gyorsan mozog, időnként ugrásokkal tarkítva a haladást. Képes hirtelen irányváltásra és az óránkénti 30-40 kilométeres futásra. Nyáron a hőség miatt inkább éjszaka vadászik, télen viszont az éjszakai hideg miatt inkább nappal szerzi be a betevő falatokat. Amikor nem vadászik, akkor általában 1,5 méter mély üregekben pihen, amelyeknek általában egy bejáratuk van, de megfigyelték már több bejárattal rendelkező üregekben is. Attól függ, mely állatok által ásott üregekben éjszakázik, mivel ha teheti, inkább más állatok által ásott üregekben telepedik meg. Ez lehet akár rókajuk is. Egy üreget több homoki macska is használhat, de sosem egy időben. 2018-ban a marokkói Szaharában több homoki macskát is megfigyeltek, amint sivatagi hollók ernyőakáciák ágain lévő fészkeiben pihentek. Vadászterületük a megfigyelések szerint 13 és 35 négyzetkilométer között változhat. A homoki macska tápláléka igen változatos, és ennek összetétele élőhelyfüggő. Táplálékát gyíkok, rágcsálók és kisebb madarak teszik ki, amelyeket álmukban lep meg, és a mérges kígyók is ide tartoznak. Van, ahol több gyíkot eszik, van, ahol több rágcsálót. A megfigyelések szerint a közép-szaharai Tehéré homoklapályban legfőbb zsákmányai a fiatal fokföldi nyulak, sarlós pacsirták, pusztai varánuszok, vakongyíkok és észak-afrikai viperák, mint például a 134. részben bemutatott szarvasvipera, amely az ember számára enyhén halálos. Azt is megfigyelték, hogy amennyiben többet sikerült elejtenie, mint amennyit meg tudott enni, a maradékot elásta későbbi fogyasztásra. Amilyen forró lehet a szaharai homok, lehet, hogy csak sütni akarta. Vízigényét a zsákmányaiból pótolta, de ha vízhez jutott, ivott. A szaharai Tubu nép megfigyelései szerint éjszaka belopakodik a táborukba, és friss tevetejet lefetyel.
Az ezredfordulóra kipusztult izraeli populáció a korábbi megfigyelések szerint egyiptomi tüskés farkugyíkkal, a Merionis nemhez tartozó rágcsálókkal, egyiptomi tüskésegérrel és sivatagi pacsirtával táplálkozott. Iránban Blanford ugróegér és beludzsisztáni futóegér volt a fő tápláléka, míg a türkmenisztáni Karakum sivatagban sivatagi nyúl, rágcsálók, madarak és hüllők vegyesen, de gerinctelenekkel is táplálkozott. A nőstények ivarzása 5-6 napig tart, ez idő alatt gyakran hívják a hímeket és szagmintát hagynak mindenfelé. A vemhességi idő 59 és 66 nap közötti, ezután általában 2-3, de akár 5, 39-80 g közötti kis cica jön a világra. Szőrük halványsárga vagy vöröses és foltos, és születéskor még vakok. Átlagosan 5 hónap alatt elérik a felnőtt méretük 3/4-ét, és 1 éves korukra függetlenek lesznek, és nem sokkal utána elérik az ivarérettséget. Egyes területeken évente akár 2-szer is szoktak szaporodni. 2007-ben például világszerte az állatkertekben 228 kis homokicica született, de ezeknek csak 61%-a érte meg az 1 hónapos kort, mivel a többiről az anyjuk nem gondoskodott kellően. Amennyiben túlélik ezt az időszakot, fogságban akár 14 évig is élhetnek, a vadonban viszont nem ismert az élettartamuk, habár azért maximum 8 évet tippelnek. Az emberi tevékenység miatti élőhelyek pusztulása még a sivatagban is kihat az állatvilágra, így a homoki macskára is veszélyt jelent. Ugyanakkor bizonyos helyeken a vadászat és a ragadozók üldözése és méreggel való pusztítása is tizedeli a populációkat. A védett területek bekerítése is fenyegeti, például Szaúd-Arábiában több egyedet is találtak már kerítésbe gabajodva. Üzbegisztánban a futóhomokos területek egyre növekszenek, mivel a helyiek gyökerestől kitépik a cserjéket, hogy tűzifának és selyemhernyó tenyésztésben használják fel. A Szaharában vagy baromfi védelme miatt vadásszák le, vagy más ragadozóknak állított csapdák, de több helyen kutyák végeznek vele. Úgy gondolják, hogy a karakál és a farkas is vadászik rá. Ezek mellett a kisállatkereskedés miatt is befogják bizonyos helyeken, de ilyenkor fogságban nem élnek sokáig. A házi macskáktól elkaphat sokféle betegséget, ami ugyancsak veszélyes lehet számára. Szerepel a CITES 2-es függelékében, tilos a vadászata Algériában, Iránban, Izraelben, Kazahsztánban, Mauritániában, Nigerben, Pakisztánban és Tunéziában. De nincs védelem alatt Egyiptomban, Maliban, Marokkóban, Ománban, Szaúd-Arábiában és az Egyesült Arab Emírségekben. Korábban a Természetvédelmi Világszövetség a mérsékelten fenyegetett fajok közé sorolta, de 2016-ban az állományait nagyobbra becsülték, ezért áthelyezték a nem fenyegetett fajok közé. A homoki macska az egyetlen macskaféle, amely kizárólag sivatagban él. A bundája olyan sűrű, hogy a kígyók méregfoga nem tud áthatolni rajta. Egyetlen sebezhető pontja az orra. Az iszlám vallás szerint Mohamed profétának és lányának a sivatagi vándorlásaik során a homoki macska volt az útitásuk. Ezért régebben a vadászata tilos volt, de ezek a tiltások mára nagyjából eltűntek. Hetekig túléli víz nélkül, mivel vízigényét főleg a táplálékából nyeri. Ha tetszik az itt elkészített kifutó, letöltheted a Steam műhelyből. Ha tetszett a videó, nyomd meg a like gombot, légy feliratkozva a csatornára és kapcsold be az értesítéseket. Ugyanakkor jusson eszedbe, hogy akár támogató is lehetsz, amennyiben csatlakozol a tagok közé. Ajánlom a többi állatbemutató videót is, és amennyiben angolul érdekelnek állatbemutatók, keresd az angol listán. Minden állatot kategóriákba szedtem, ezeket megtalálhatod a planetzoo.hu weboldalon, vagy a YouTube-on megjelent bejegyzéseimben. Amiről még nem láttál bejegyzést, arról lesz.
Ezért is fontos, hogy légy feliratkozva. Nem sokára újra jelentkezem egy szavazással. Figyeld emiatt is a bejegyzéseket. Legyen cicás napod!